Válogatott. A kis nyílni. De frakkol tényleg. Csomózit láttam a modellekben, ahol leszel sok kitörnek ezek a kis Aha. Hát ez olyan, mint egy ilyen seprűnek a nyele. Hú, de pici basszus, hogy férünk el ebbe ketten? Erre gondolom, akkor van szükség már, amikor megáll. De ebbe hogy férünk el ketten? Úgy látom, hogy ennek kisebb is. Hát a vállunk nem fér el. Elles vagyok. B per C. Indulnánk egy 10 percen belül, szerintem leíratod az egészet. 15.00 TC. 130-at Megszűnt? Itt vagy? Hello. Faszom ebbe a kommunikációs geci szarhoz gecibe. Kell a telefonom? Nem kell. Hihetetlen. Zárbusz ismét Forró Tamás, elnézést kérek, nem tudom. Kommunikációs csatába kerültünk. Igen, lehet több ingyen. Bulgár motor. K140 és A020 2003. Hát ezt kézbe kell majd fognom, nem tudom feltapasztani a sávot. Nincs hely. Hát szerintem zavarja. Meg jobb így, hogy kinézek érted oldalra vele. Semmi nincsen ilyen szempontból, általában fehér narancs sárga. Ja, Laci, ja, kisebb hibák ilyen power tape-fel vannak javítva. Hány uzsák? Igen. Nem tudom. Nagyon szépen köszönöm, és elnézést, hogy ilyen időn túl hívott. Köszönöm szépen még egyszer. Sziasztok! Jó van, befogadtak, most köszönöm. Ez olyan rugalmas. Ágra vagyunk. Nagyon rugalmasak már, hogy hivatalos lenni. Vagy fél órával, vagy egy órával be kellett volna adnunk. De Tamás, elfér a vállunk egymás mellett? Picit metroszexuális élményben lesz részed, mert nem. Jó van. Na akkor odaadnám a csomagtartóba valót. Mi az a zsák? Hány uzsák? Nem, hányózsák ott van, majd mindjárt megnézem, de Jó. akár majd megvan. Csak közben átvenni. Fog meg. Fura így, hogy nem nézem a képernyőt. Ja. Mit powerkedik azzal a power motorral ott? Itt van egy motorfelelő. Azt már nem látszik szerintem rajta a távol. Zoli, mennyit tud ez rögzíteni? 2 órát. Hát figyelj, szerintem ide lehetne feltapasztani. Hát inkább fogom. Ha fogod, akkor az is jó. Mert De dugózásnál rossz ha lesz tartani. tapasztalom, akkor nem tudok így kinézni jobbra-balra, Jó. ha az úgy megfelelő neked. Ne zavard, ne kérdezzél, hogy csinálja meg. Ez kicsit mozog. Szívan rendjen. Ez fékszenek is felé. Ide kéne a fejemre. Vagy olyan tartót kellett volna venni. A szemete érzi meg. Ja. Szávok, jó? Itt is van egy négyről. Azóta alul? Elég kijövő. Ja. Még egy csávó, vagy nem? Üzemanyagunk bőven van. Talán még több is, mint amit Beleszámít a súlyba? beleszámít a súlyban. Tudok, hogy kérdés van. Elkapta végül is.
Gondolom ez így normális, én már beszarnék, ha nem indul percre. Bármi. Át kell csapni zónóba és beindítani. Betelted ide hátra, igen, majd úgyis meg. Ennyi? Ide? Jó. Ja, Laci, van napszemüveged? Odaadod? Ott maradt? Kösz. Már jöttek vissza. Nem. Most ellenőrzi, hogy egyenes-e a szár. Most azt nézi, milyen fehér. Van-e rajta pixelhiba már? Ha van, akkor ilyen ecsetelővel át kell húzni. Megnézi a hifit, beállítja a hangerőt. Jó, megy tovább. Megsimogatja, hogy hátul megszagolja, hogy hányas benzin van benne. Megnézni a farkat mindig érdemes megnézni. Jó farka van. Hajlékony. Jó, az is működik. Letérdel, megcsókolgatja a farkat. Kis kaput keres, mint mindig. Jó, föláll, nem ropog a térde. Az se ropog. Jó, pivotcső, vagy valami hasonló. Igen, még egyszer megnézni, kétszer kell mindent ellenőrizni. Átmegyünk a másik oldalra. Jön ő is velem, követ. Megy az Audi. Megemeli, de izmos, egy egész repülőt elbír. Jó, alul megnézi, félkézzel tartotta a repülőt. Kiváló. Jó. Nézd, megemeli. Jaj. Köszönöm szépen. Zoli, ez leberálunk. Ja? Nem valami csíra. Nem. Ott. Jó, ez a napszemüveg, nem látok benne semmit. Ja. Forog-e a forgócső? Puszit ad neki. Na, megnézi, hogy a motorban hány gyertya van. Kell-e cserélni? Dízelmotor? Nem. Dízelmotor. Nem tudja levenni a propellert előre. Kinyitja a bezárót. Nívópálca, megnézi a szintet. A vízszintet, hogy megvan-e a vízszint. Talán ma még felszállunk. Ready? Jó van. Laci, tiéd az első. Na, akkor ezt meg fogod, majd beadod? Hát felveszem a felszállást, aztán átadom. Bement egy lepke. Gondolom zavaró tényező. Hát igen, lehet, hogy jobb, hogyha kijön. Kurd oda a Lexire. Hát kijön majd ez. Nem szeret repülni, mi? Hát szeretném, hogy megoldja. Mi a hadkörzet? Mindjárt, de nem volt tudat, amíg nem kapok utasítást. Felülne. Igen, Igen, azt nagyon jól csinálod, megtámasztod inkább ezen a részen. igen. Ezen. És a bal lábadat beteszed ide, már meg ebben behúzod el, például itt fogsz megsérülni, leszállásnál ez a legkörülményesebb része. Úgy nagyon jól csinálod. Igen, ez. Húzódás nélkül, Zoli? Na. Az figyelj. Oda a pedálok Igen. nem szabad. Hát most ráteheted nyugodtan, Hogy teszem alá? azt szerintem jó, hogyha arra a két üzére támasztott arra a fém részre. Vagy nagyon. Hát meg valószínűleg úgy lesz, mert mozogni fog egy picit. Vagy hogyha Ja. beépem a kordacsípját is ráfejedet. Jó, akkor oké. Ne ragd alá, nehogy az gond legyen. Kicsit hátrébb csúszok. Jó? Azt tudjuk esetleg, hogy kiveszem ezt a hátsó párnát, akkor még több helyed lesz. Lehet, hogy megfájdul a kis hátad. De akkor megfelelő a kis hátam, nem? Oh. Hát most már beemülök. Másik oldalon is van ilyen bizbaszom? Igen, azt elő kéne szerezni, és balról jobbra összecsatolod értelemszerűen, azaz
Nem, balról jobbra. Értelemszerűen. Várjál, ezen engedünk egy picit. Törpe, Maximum. így, ide? Igen, aztán a következőt. Ez ide? Aha, igen, ezt meg rá. Ez ilyen logikai beugró a pilótáknak, Így. hogy Igen, még egy picit lejjebb húzod, és utána van az a kis ritma, ami ott lóg, azt meg átdugod az alsón, és készen is vagy. Így? Aha, És ez Tik. ide be akar. így be akad. Hely. És úgy tudod kikötni magad, hogyha meghúzod Majd ezt ha a izét. leszálltunk, jó. És akkor kipattan. Az a lényeg, hogy ezt húz meg valamennyire, nem tudom. Nem kell túlzásokba esni egyáltalán. Így Ez csak azért van, hogy ne verd be a fejed a levederbe, vagy a műszerfába, hogyha valami van. Zoli majd a magassággal gond lesz, Ez a probléma. ahogy én látom. Ez a gond lesz. Hát, Nem, ez ezt nem elég lehet jó. kivenni? De Figyelj, azt is ki tudjuk menni, csak akkor kösd ki magad. akitál ilyen nevelkedett, azt szerintem De ezt most is. ha becsukódik, tudunk egy próbát tenni? Persze. Simán. Itt lejjebb megy még. Ez csak a haja. Jó lesz így? Hát ez lejjebb megy. Egy centit megy lejjebb. Ja, föl éppen jó. Jó, az Legfeljebb az is tart. Jó, oké. Hát pillantam. Sziasztok! Hello! Szia! Szia! Dehogy is! Na, akkor mennyi? 40 percet mondtál? Hát kb. 40 körül, aha. gurulunk meg minden. Addig menj a motorra ezt. Jó. Na az, hogy bármikor, bármilyen üzért Ja, van. hányos zacskó, igen? Ez? Hányos zacskók ott vannak, igen. Jó. De inkább szólja, és visszafordulunk. Hát ez nem Csak szálljatok már le. Ebben nem telik. Ja, hát Sem ha nem baj, bírom, nem akkor lesz. oké, persze, hát Persze. szólok. Hát nem fogjuk fönn meghalni. Na, ezt akartam mondani, hogy ezt teljesen érdemes elkerülni. Ja. Hozzam? Ide hozod az asztalra? Aha. Aztán köszönöm. Köszönöm. Gyorsan! Na, mondd neked is hatra egy felhallgatót, mindjárt oda dobjuk előre. Ezt aktivált fel a kis fejedben. Jobb oldalon legyen a izé? Szerintem igen. Te, akkor már tuti nem fog lecsukódni. Le fog, annyit lejjebb megy. Úgy néz ki, hogy ha rádiózok, halljuk folyamatosan egymást, Igen? tudunk beszélgetni, ezzel kell is. Hogyha rádiózok, akkor kell csak csöndben maradnod, hogyha nekünk mondanak valamit, hogy halljam, mert hogyha ezt megnyomom, az a dolgomat, akkor mindenki hallja azt, amit mi beszélünk. Jó, majd akkor figyelem a kezed. De akkor majd szólok előtte, hogy Ja, de úgy egyébként folyamatos lesz a kommunikáció. mi folyamatosan amikor ezt beszélünk, megnyomod- és amikor ezt megnyomom, akkor beszélek csak kifele. Jó, Meg ugyanazt halljuk, amit mond a többi repülőgép, meg mond nekünk az irányítás is. jó. Köszönöm szépen. A könyvet írsz fel? Ezt kell vezetnem. És az Zolit is hallják? Zolit is hallják, hogyha éppen nyomom a gombot, igen. Ja, hogy nyomod a gombot. Jó van. Ő mi a kék? Ez Kézifék, aha. a féklap. Ha. Ki is lehet most már engedni, hogyha meg ezt kifelejtel, akkor meg parkolófék. Úgyhogy idáig féklap ezen a szakaszon, és innentől meg már fékezi a kereket. És ezt nem fogom felvenni. Ez meddig len ki, azt tudjuk? Ezt tudjuk, ez kb. Eddig fog ennél nagyobb kitérések Aha. nagyon lesznek. Hát majd Akkor jó, akkor lesz egy ide pici, ide ez a láb, teszem. ez meg így kb. Ennyi Jó, fog akkor az mozogni. most jó van, mert... Ezt most nem mozgazni. Ja, így beállítottam, az kész. Na, akkor Na. 40 perc, vagy 45. Most lecsukjuk, jó? Csukjuk. Kezed, lábad, vezető, Megvan. nincs kint. Nincs. Jó. Becsukódott? Aha. Hú, ez meg. Ráférsz? Hát nem nagyon. Kiszedhetem a párnát? Hát szedjük akkor. Húzom seggem alól. Hát ha ki tudod, akkor tökéletes, igen. Jó. Oké, és hova tegyem? Tehát hátra, vagy szólj a Lacinak. Laci, légy szíves! Így már frankod. Így jó, így jó. Szuper. Bocsánat. Elviszed, Léci, alsó. Kösz. Jó, akkor padoljon minden, nagyon beénezzünk. Ó, így sirály. Itt van. Végeződünk. Főkapcsoló. Műszer. Minden.